Szabó Erika vagyok, és akiről beszélni szeretnék az Vörös Marti Mihály, akinek nevét utcatáblákon olvashatjuk, iskolák, művelődési házak viselik az ő nevét de nem véletlen, hiszen ő a magyar romantika egyik kiemelkedő alakja, irodalmi nyelvünk egyik megalkotója és a szózat szerzője. De kicsoda még Vörös Marti Mihály. Vörös Marti Mihály azon kevés író és költő közé tartozik, akik meg tudtak élni az irodalomból. Amellett, hogy ügyvéd és táblabíró volt, számtalan kulturális dologban részt vett. Például az Ateneumot szerkesztette. A Magyar Tudományos Akadémia tagja volt, és részt vett a politikai életben is. Petőfi Sándor verseinek kiadása egyébként az ő nevéhez kötődik, és a 48-as forradalom egy olyan ügy volt, ami számára nagyon fontos volt. A világosi fegyverletétel egyébként teljesen megtörte lelkileg, és ezutána meg is látszódik a költészetén. Azt bátran kielenthetjük, hogy Vörösmarty a legnagyobb európai romantikusok rokona, és olyas valaki, aki nagyon sokat tudott arról, hogy milyen is az ember és mik azok a végső létkérdések, amiket mindenki feltesz magának? Vörös Marti Mihály a merengőhöz, Laurának. Hová merült el szép szemed világa? Mi az, mit kétes távolban keres? Talán a múlt idők setét virág, amin a csalódás könnyen engedez. Án a jövőnek holdas fátyolában ijesztő képek réme jár fel és nem bízható sorsodnak jóslatában mert egyszer a csalúton kereséd. Nézd a világot! Annyi milliójas köztük valódi boldog oly kevés. Ábrándozás az élet megrontója, mely kancsalul festettegekbe néz. Mi az, mi embert boldoggá tehetne? Kincs, hír, gyönyör legyen bár, mint özön, a telhetetlen elmerülhet benne, és nem fogja tudni, hogy van szívöröm. Kinek virág kell, nem hord rózsaverket. A látni vágyó napba nem tekint. Két veszt ki sok két szórakozva kerget, csak a szerénynek nem hoz vágya kint. Ki szívben jó, ki lélekben nemes volt, ki életszomját el nem égeté, kit gők, mohó, vágy, fény el nem varázsolt földön honát, csak olyan lelheté. Ne néz, ne néz hát vágyai távolába, egész világ nem a mi birtokunk. Amennyit a szív felfoghat magába, sajátunknak csak annyit mondhatunk. Múlt és jövő nagy tenger egykebelnek, megférhetetlen oly kicsint anyán. Hullámin holt fénys ködvárak lebegnek, zajától ferrémül a szív ha van mihez bízhatnod a jelenben, ha van mit érez, gondolj és szeres, maradj az élvel kínáló közelben, stán szebb, de csaltább távolt ne keres. A bírhatót ne add el álompénzen, melyet kezedbe hasztalan szorít. Várt üdvöd kincse bánat ára lészen, ha kart hízelgő ábrándokra nyitsz. Hozd, Ó, hozd vissza szép szemed világát, úgy térjen az meg, mint elszállt madár, mely visszajő, ha zöldágát, egész erdő viránya csalja bár. Maradj közöttünk ifjú szemeiddel. Barátod arcán hozd fel a derűt. Ha napja lettél, szép delét nevedd el. Ne adj helyette bánatot, könnyűt.